A csíkszeredai Petőfi utcai kávézóban nyitástól zárásig látogatható kiállításon a csíkszeredai kerékpáros, paralimpikon és paravilágbajnok versenymezei, képei, érmei, serlegei, sisakok és egyéb felszerelések tekinthetőek meg. A helyszínen holnap 17 órától Pál Pál előtt tart előadást, ahol többek között bemutatja a Novák Ede karrierjét, és a kiállított tárgyak ismertetése közben elmeséli az ezek mögött rejlő történeteket. Addig is bemutatunk egy kis ízelítőt.
A kiállítás a londoni paralimpiai játékok befejezéséig 2 hétig tart nyitva, és szurkolói központként is szolgál. Az újonnan felszerelt televíziókban élőben követhetőek lesznek Novák Ede versenyei Londonban. A londoni paralimpián egyébként 2 síkszeredei sportoló is rajtozál. Novák Károly Eduard mellett Török Imre is indul a kerékpárversenyeken.